évfordulónk lesz. Milyen? Hát a történetünk évfordulója. Melyik? Ne legyél már ennyire gyökér! Kigyőrem magamban. Szerintem emlékezzünk meg méltón a ma nagyszerű íróról, aki minket, libákat halhatatlanná tett a magyar szépirodalomban. De komoly! Ne legyél már ennyire patetikus. Milyen patikus? Azt hiszem te vagy a liba kolónia leggyengébb láncszeme. Én támogatom az előzőleg felvetett ötletet. De a libák, vagyis a mi szemszögünk szerint emlékezzünk meg a történetre. Szeretném a figyelmetekbe ajánlani az én elképzelésemet. Mint tudjuk, a kedves olvasókat tévesen tájékoztatták rólunk, libákról. A köztudatban a botta liba kifejezés terjedt el. Mit tudnak rólunk a kedves olvasók? Szinte semmi. Senki sem foglalkozott még az érzéseinkkel, gondolatainkkal, elképzeléseinkkel, vágyainkkal. Megkérdezték valaha tőlünk, hogy akarunk-e pihen-puha paplan lenni, vagy szeretnénk-e pecsenyés tálon landolni? Hát nem! Mutassuk meg, hogy mi hogy látjuk ezt a történetet. Milyennek látjuk a szereplőket. Döbrögi tényleg férfi volt? Egy volt belőle? Vagy több? De hát ez így nem lesz igaz történet. Miért? A fazekasféle történet igaz volt? Az mégiscsak irodalom. Ez meg feldolgozás, és más szempont szerint viszik. Buta liba, miről beszélsz? Ezt a művet nem lehet megszentségteleníteni. Nem is akarjuk, de lehet más a szitu. Mondjuk liba szitu. Mi van? Az meg mi? Hát ez! Szállunk a mesék szárnyán, én meg pár liba. Fazekas Mihály jött meg, abban nincs hiba. Régóta ismered, és talán kedveled. Na de ki is ez a liba? A menő, a szuper főszereplő, mert nekem bejön ez a mese és a Matyi története. De lássuk most, hogy milyen is egy másik vetülete. Gál, liba, gál, gál, szia, hello, álljunk össze itt, vár egy kis meló. Gál, a figyumán, mondom mi a szitu, 200 éves már a ludas Matyi fiú. Gál, liba, gál, gál, szia, hello, Álljunk össze itt, vár egy kis meló. Gál, a figyumán, mondom mi a szitu, 200 éves már a ludas Matyi fiú. a mese elavult már, ráfér egy újítás. A liba háttérben volt, ugye ez nem vitás. Játsszuk el újra, na gyere kis bajtás, te is